Sziasztok! Sziasztok! Ez itt a Cottage Do It Yourself, és ma egy újabb projekttel készültünk, mégpedig egy kameratáskát fogunk készíteni, ugye van itt egy régi bőröndünk, és szivacsot fogunk belevágni, úgy, hogy abba szépen bele tudjuk tenni az összes cuccunkat, hogyha esetleg utazásra kerül a sor. Ugye? Velünk gyakran előfordul, hogy a különböző kamerákat és egyebeket vinni kell, így aztán csinálunk egy megbízható kameratáskát, amibe belefér szinte az összes cuccunk, és extraként a táska tetejébe pedig a töltőket fogjuk bele rögzíteni, hogy minden egy helyen legyen, és csak csatlakoztatni kelljen valahol egy konnektorra, lehessen tölteni. Úgyhogy ha a bőröndünk járt már a világ összes országába, akkor épp ideje, hogy megkezdje a újabb utazását. Így van. Szerintem első lépésként a szivacsvágásról kell úgy is beszélni. Ugye szivacsvágás többféleképpen lehetséges. Mutattunk már mi is rá egy verziót, ugye éles kés, és akkor szépen elkezdjük vágni. Igen, hát a körbevágását, amikor a bőröndbe beleillesszük a szivacsot, azt az éles késsel fogjuk véghez vinni, és van nekünk egy speciális dekopír fűrészlapunk, amiről már beszéltünk ugyan, de még igazán használatban nem volt. Ez egy olyan speciális dekopírfűrészlap, ami különböző ilyen puha anyagok vágására való, tehát lehetne vele vágni gumit, mi most szivacsal fogjuk kipróbálni. Így van. Igazából ennyi, ezzel fogjuk ugye először a folyamat az a következő lesz, hogy szépen rátesszük azokat a dolgokat, amiket bele akarunk tenni. Először megpróbáljuk azért méretre vágni, hogy nagyjából a bőrönd mérete legyen, vagy legalábbis rájelölni, és akkor abban megpróbáljuk elrendezni megfelelőképpen a cuccainkat, és amikor ez megvan, akkor kivágjuk őket, ugye körberajzol, kivág. Miután egy ilyen profi kameratáska egyrészt nem kapható, másrészt meg elég drága dolog lenne, ezért megpróbáljuk megbarkácsolni. Így van. Úgyhogy szerintem kezdjünk is neki, lássuk, hogy megy.
Nos, hát a bőröndünk elkészült, az asztalon egyelőre még egy kicsi káosz uralkodik, viszont a bőrönd kész, ezt minél hamarabb meg akartunk mutatni, azért nem is pakoltunk el, úgyhogy én most nyitom, ha kibírom, és akkor lássuk. Itt is van. Ugye már most a szolgálati kameránk is belekerülhetett, még mindig van egy, ami nem került bele, de nem baj, annak külön doboza van, úgyhogy az más. A lényeg az, hogy most már kihasználtuk így teljes felületében a dobozunkat, ugye itt még további töltőket majd szépen lehet beletenni, hogyha esetleg fejlődünk ezzel kapcsolatban. Igen. Még egyet felejtettünk el, helyet csinálna a memóriakártyának. Igazad van. Ezt élő adásban, figyelj. És kész. Mondjuk azt, hogy ő a memóriakártya. Oda már bele is lehet dugni. Nagyszerű. Jó, tehát akkor ezzel is kész vagyunk, ez is megvan. Ennyire egyszerű volt. Hogyha nektek is van hasonló videós felszerelésetek, akkor ilyen egyszerűen tudtok neki csinálni. Táskát viszont, hogyha nagyon féltitek a szerszámaitokat, azért azt is bele lehet így csomagolni. Ugye persze nem annak, aki minden nap használja, mert ő úgysem fog ilyen csomagolásokkal kilódni, de aki hobbi barkácsoló és szereti a szerszámait, az nyugodtan készített neki egy ilyet. Ennyi volt mára, ezt szerettük volna mutatni, és hát találkozunk legközelebb. Sziasztok! Sziasztok!